Blokk-telepátia OP Barnával lesz, szóval vegyél ki egy blokkot. 3, 2, 1. Oké, jó. Rendben. 3, 2, 1. Nem volt messze, jó? 3, 2, 1. Ne! 3, 2, 1. Ne! Jó. Ne! Ez meddig fog így... Jó, rendben, értem hol van. Értem. Maradjunk ebbe a témában. Tudod, mi lesz? Jó, 3, 2, 1. Ne! Menni fog. Innen ma mennie kell. 3, 2, 1. Jó!